Sziasztok! Vízpityú vagyok. Én vagyok az életetek legfontosabb eleme. Nélkülem eléggé retkesek lennétek. De ti figyeltek arra, hogy én mennyire leszek piszkos? Tudtad, hogy a mindennapi döntéseid átalakítanak engem? Ha hajat engedtek le a csatornán, hajas leszek és eldugulnak a csövek. Az ételmaradékoktól is ugyanezek a problémák állnak fent, és még büdös is lesz. Ha háztartási hulladékot dobnál a csatornákba, akkor ugyanúgy egy paraszt lennél. Festéket és vegyszereket se öntsetek a lefolyókba, persze, ha szeretnétek friss halat enni. Ha elgurul a gyógyszered, véletlenül is a csatornába essen. Szinte mindent papírtőlő vagy rongy segítségével szemétbe lehet dobni, a gyógyszereket és a vegyszereket pedig gyűjtőhelyeken le lehet adni. Köszi, hogy vigyázol rám!